Én is. Aha. Jani, van ilyen hatékony? Van, hogy nem van. Főnök! Hallod? Főnök! Figyelj ide! Én azért nem vagyok megelégedve vele. Miért, kivel? Vele. Hát gyere, ígyunk egyet. Végre. Nem meg hozzuk sőt. Bazzeg, mindenki megkívánta tőle, bazzeg egyedül. Én nem tudom, mert itt ülök 3 órája, bazzeg, vigyázok a cuccodra. Na vigyázz a bal, mert oda nézd meg. Kanti kamera vesz. Nem, semmi. Nem? Így van. Nem így van? Csak próbálszol és össze. Jajjam be! Na, hozzak egy sört, mert itt van. Ne hozzá, mert vigyázz. Meg az is kedves van. Nem így van? Nem? Ha bazzeg, szűrnék, úszik, ide haza. Nem, egy szűr meg nincsen, bazzeg. Én hozok. Jaj, ember! Ember. Mondjad már! Ember. Jaj, ember! Így mondjad! Így mondjad, hogy jaj, ember! Jaj, ember. Ennyi félben is tettünk belőle. Elfogtom! Figyelj már! Várd meg még. Tomi. Jaj, ember! Hát hányan fogják megnézni, te? Ebben a produkció. Ennek a YouTube-on van a helye. Sovány, bájos mosolyt. Mutass magad, Pincsia. Mutass. Ő? Szimbi. Száll. Egyetemű. Ja. Most mondom, hogy ja. Te? Mit mondasz, ja? Buzi.